A tapéták egyre népszerűbbek a trendekben, általában egy falat szoktunk velük kiemelni, divatosak többek között a kézzel készültek, a designer tapéták, valamint az öko és a LED-del díszítettek. Hatalmas változáson mentek keresztül a tapéták az elmúlt években. A hagyományosak még mindig megtalálhatóak a trendekben, de előtérbe kerültek a designer, az öko és a textil tapéták. Nem a teljes szobát burkolják körbe tapétával, hanem csak egy falat kiemelnek vele. Tehát egy ilyen dekorációs elemmé vált a tapéta, nem burkolattá. Ezzel tudtak a gyárak változtatni, és olyan mintákat alkottak meg, ami ehhez illeszkedik, hogy csak egy falon van rajta a tapéta. Korábban a mintának a folyamatossága határozta meg a szobát, napjainkban dekorelemmé vált, ezért nem a teljes szobát tapétázzuk. Új trend, hogy rejtett világításokat terveznek a gyárak. A díszléces gyárak azok felső világítást és alsót a padlószegélyhez, a tapétások meg nyilván a közötte lévő részt töltik ki ezzel, így szabadon lehet választani, hogy hol világítsunk a falon, fönt vagy lent. Divatos a LED-del megvilágított tapéta. Kétféle típus közül lehet választani. A LED-es tapétában egy optikai szál van, az optikai szálakat hátulról megvilágítják egy LED-es lámpával, és az viszi el a fény. Olyan, mint most a modern autóknak a helyzetjelzője elől, hogy az is azért tud ilyen csík lenni, mert megvilágítják ezt az optikai szálat. A másik megoldás pedig az, amikor eleve a LED fényforrás bele van építve a tapétába. És az világít, az nyilván erősebben tud világítani, direktebben, de azok csak mintákra, adott mintákra alkalmasak. Tehát például egy csillagra, vagy napocska, vagy kishajó, vagy ilyenre, ott meg van határozva. Ennél pedig a csíkoknál végigvilágít az egész fa homogénen viszonylag, és lehet neki a színeit is állítani, hogy fehér legyen, vagy színváltós, vagy bármilyen szín nyilván, mert LED technológia lehetővé teszi. Valami energiát kell neki adni, hogy tudjon világítani. Mindegyiknek van egy ilyen ökrömnyi doboza, ami ugye előállítja, letranszformálja az áramot erre a méretre, és azt például el kell rejteni. Az ökotapéták úgy működnek, hogy a jó ideje a tapéták hátulját nem papírból készítik, hanem fleeceből. Ez egy gyapjúrostos anyag, ami tud a fallal mozogni. Tehát, hogyha véletlen reped a fal mögötte, akkor ez a tapéta tud nyúlni, ez nagyon fontos, kiváltja ezáltal az üvegszövet tapétát. Mert az üvegszövet tapétából jöhetnek ki kis apró üvegszálak, ebből nem jön ki semmi. Öko a hátulja, és a tetejét úgy tudták, hogy a festékanyagot, ami vizes bázisú festékanyag, egy különleges technológiával megnagyobbították ezeket, és olyan a tapintása, mint egy habosított tapétának, de míg a habosított tapéta műanyagból van a teteje, ezért is nagyon jól törölhető, viszont ez meg teljesen vízbázisú az egész. A textil is ugyanez, igen, hogy az is gyakorlatilag ökotapétának minősül, fleece hátulja van, és a tetején pedig textil van rászőve egyenesen, tehát nem úgy, hogy egy textilt ráragasztanak egy papírra, és akkor úgy föl lehet valahogy ragasztani a falra, hanem egyenesen rászövik a textilanyagot erre a fleece alapra. Elég kényes, azt meg kell mondanom, viszont ennél nagyon szebb tapéta nincsen. A designer tapéták már nem textilből készülnek, hanem vinil bevonattal vannak ellátva, ezért a designerek erősebb színeket és formákat alkalmaznak a tapétákon. Beszéltünk a design tapétákról, az ökotapétákról, a LED-del megvilágított tapétákról, a textil tapétákról, és még vannak olyanok is, amelyek egyedileg kézzel készülnek? Ami azt jelenti, hogy olyan mintavariáció lehet gyakorlatilag, amilyet szeretnének, a másik pedig az, hogy nem festik, hanem lekaparják róla a rétegeket. Tehát ellátják a tapétát több réteggel, és utána ezeket így kézzel lekapargatják róla, és így alakul ki a minta. Vannak olyan tapéták is, amelyeken különböző kristályok láthatók, illetve mi magunk is ki tudjuk rakni a saját mintánkat ezekből a kiegészítőkből. Népszerűek a hagyományos tégla és kőhatású falpanelek mellett a 3D-sek is, amikor 3 dimenzióban jelennek meg a minták rajtuk. Ez utóbbit azok választják, akik nagy felületeket szeretnének leburkolni. A stukkók még mindig divatosak.
a falra kerülő háromféle stukkóról tudunk beszélni. Alul van egy padlószegély. Igazából Nyugat-Európában és Amerikában a padlószegélyt mindig a falhoz választják, mint nálunk mindig a padlóhoz. Tehát a szőnyegnek szőnyegszegője, a laminátnak laminátszegője, fának faszegője, nyugaton viszont nem. Ott ezekkel a poliuretán anyagokból készült szegélyekkel dolgoznak, mert ezeket a fal színére lehet festeni. Ez nagyon fontos, vízállóak, tehát bármennyi fölmosást elbírnak mindenféle probléma nélkül, és ütésállóak. Megtalálható a trendben a mennyezethez készült díszléc is, amiben rejtett világítás látható, és olyan bevonat van a hátulján, ami nem elnyeli a fényt, hanem visszaveri.